Joseph Paintsil 2017. augusztusában érkezett a Ferencvároshoz. A 19 éves gánai labdarúgó azonnal beverekedte magát a Fradi kezdőcsapatába. Első fellépésén a Vasas ellen góllal és gólpasszal járult hozzá az 5-2-es győzelemhez. Paintsil ezt követően is egyik vezéregyénisége volt az őszi bajnok Ferencvárosnak. Valamennyi bajnokin pályára lépett és összesen 6 gólt szerzett, amellyel az NB1 góllövő listáját vezető Varga Roland mögött a Ferencváros második legeredményesebb játékosa volt. A Videoton elleni rangadón lőtt nagyszerű találatát az év góljának választották. Őszi teljesítménye után arra számítottunk, hogy Paintsil tavasszal is fontos tagja lesz a 30. bajnoki címért küzdő Fradinak. A gánai játékos azonban egyelőre nem érkezett meg a Népligetbe, hogy társaival együtt megkezdje a felkészülést. A Paintsil ügy hátteréről Orosz Pállal, az FTC labdarúgó ZRT vezérigazgatójával beszélgettünk. Joseph Paintsil, mint nagyon sok más játékos, aki távoli kontinensről jön, kölcsönszerződés alapján került a Ferencvároshoz. Ez egy bevett gyakorlat, hiszen amikor ide kerülnek, főleg egy ilyen fiatal játékos, mint Paintsil, ugye, aki 19 éves, tehát természetesen egy más kultúrközegbe érkezik, nem lehet tudni előre még, hogy ő hogy fog itt funkcionálni, és ilyenkor ez egy bevett gyakorlat, hogy kölcsönszerződés alapján érkezik ide. Ilyen esetekben, mint Paintsil esetében is, egyébként a kölcsönszerződés tartalmaz egy opciót a Ferencváros, egy vételi opciót a Ferencváros részére, hogy amennyiben elégedettek vagyunk a teljesítményével, amennyiben a kölcsönszerződést követő időszakra, ugye a kölcsönszerződés az 2018. június 30-áig tart, és erre az időszakra van egy érvényes munkaszerződése is a játékosnak. Az ezt követő időszak az, amikor már nem kölcsönben lenne itt, hanem hogyha a Ferencváros érvényesíti az opcióját, magyarul jelzi azt, hogy szüksége van a játékosra, akkor benne van a szerződésben, hogy milyen összegér kerülhet ide a játékos. Egyetlen egy kritériuma van ennek, hogy a játékossal meg kell állapodni a javadalmazásáról, majd a különböző bónuszokról, stb. Ez meg is történt egyébként írásban 2017. december 21-én. Ezek alapján, ha jól értem, akkor Paintsilnek most már itt kéne lennie és végezni a edzést a többiekkel. Hát Paintsilnek az opciós szerződéstől függetlenül itt kéne lennie, tekintettel arra, hogy neki van egy élő munkaszerződése 2018. június 30-áig a Ferencvárossal, a kölcsönszerződés alapján, aminek értelmében ő neki meg kellett volna jelennie ugyanakkor, mint a többi játékosnak, és felvenni a munkát. Felvettük a kapcsolatot azzal a zürichi jogi irodával, aki egyébként a Ferencvárosnak a képviseletét nemzetközi szinten el szokta látni, ezt igen sikeresen teszik, és a Ferencváros a végsőkig el fog menni azért, hogy az igazát érvényesítse. Ez most már nem pénzről szól, hanem egész egyszerűen arról szól, hogy a Ferencváros ezt senki nem teheti meg. El fogunk menni az UEFA-hoz, el fogunk menni a FIFA-hoz, és minden érintett féllel felvettük a kapcsolatot. Most fogjuk bevonni egyébként a gánai magyar nagykövetséget, tehát azt mindenkinek, ez egy precedensértőkű dolog lesz, és mindenki lássa, hogy a Ferencvárosra ilyet nem lehet tenni. A hírekben azt olvasható, hogy a belga gang szeretné megszerezni Paintsilt. Ők felvették már a kapcsolatot a Ferencvárossal? Ők nem vették fel a kapcsolatot a Ferencváros ellenben, értesülésünk van erről nekünk is, és ezért a jogászaink már felvették a kapcsolatot a Genkkel, mind magyar jogászok, mind pedig az előbb említett zürichi jogi iroda. Felmerült, hogy beteg Paintsil, és ezért nem tud visszajönni. Erről milyen információt kapott a klub? Igen, erről kaptunk egy kórházi jelentést Gánából, miszerint a játékos maláriás, ezt pár nappal ezelőtt kaptuk meg. Én magam furcsáltam azt, hogy egy maláriás játékosnak a kórházi jelentésében azon, hogy hazaengedik, és majd jöjjön vissza vizsgálatra. Tehát mi vártuk őt 11-én, a repülőtéren nem érkezett meg, majd 12-én kaptuk ezt a kórházi jelentést, miszerint ő maláriás beteg. Neki a mai napon kell visszamennie kontrollra a kórházi jelentés alapján, és amennyiben meggyógyult, akkor a héten mindenféleképpen várjuk őt. Mi a Paintsil ügynek a tanulsága? Hát számunkra az a tanulsága, hogy mindenféleképpen érvényesítenünk kell a jogunkat. Ferencváros számára ez nem pénzkérdés, hanem ez egy presztízsügy. Tehát mi a végsőkig el fogunk menni mindenféleképpen, hogy az igazunkat érvényesítsük. Megjelent a Ferencvárosi Tornaklub életmód magazinjának legújabb száma, a Zöld és Fehér. Keresd az újságárusoknál vagy a Fradi Shopban. Tájékozódj az előfizetés részleteiről a fradi.hu-n. Zöld és fehér, két szín mindennél többet ér.